Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer a világon, egy özvegyasszony nagyon szegény volt, olyan szegény volt, hogy a sárga virág kinyőtt a háza annak a tetején. Nem volt elég az a nagyszegénység ennek a tetejében mi volt egy étkű fia, olyan nagy étkű gyerek volt, együtt ő helyibe, egy ilyen Vajling Jutórós haluskát megint megpakolva vastagon tepertővel. Hát, nagy gyerek volt ma, azt lehet mondani legény ember. Na, hát egyre szegényebbek voltak, ha egyszer odalép az anyja elé. édesanyám, mi leszek én itt magával ebben a nagy szegénységben? Elmenek én magamnak világot látni, szerencsét próbálni. Na jó, abban a régi világban, volt nekik egy ilyen lisztes ládájuk, de ma volt benne liszt, csak így a sárkákba beszorulva. Az kikapargalta, sütött belőle neki a hamuba süt, pogácsát. Aval pogácsát. Ava feltarisznyozta, irambalította az orrát, hátba taszította, és neki eresztette annak a széles világnak, azon a keskeny ösvényen ment-mendegélt, hét nap, hét éjszaka, hét szénpillantásig a szegény legény azokon a sűrű, sötét erdőkön. bezom Egyszer csak mikor abból a nagy sötétségből egy kicsi világoságra ki nem írhat, mi volt ott? Egy tisztás, az aljába egy patak, nagy göcsörtös, odvas tőgyfa ott volt. Na jó, Megéhezett a szegény legény, de hát ma alig volt, ma a tarisznya álja, még egy utolsó darab pogácsacska. Tanált. Mi vetette így a hátát a fűszalnak, né? Elkezdte szegényi azt a pogácsát. Ahogy eszi, mit lát maga előtt egy nagy kő? A patak parton. Hát azon még rá volt más, vagy ilyen Güzüjeger. Nagy. Szemekvel lesőtt kifele, nagyokat nyelt. Hát azt mondja, te mit lesel, Eger Kén? Kéne neked is ugye egy falat? Egyszer hallottak egy csodát, mikor csak az erdő alja. Meg nem csendű, meg nem zendű. Azt a betyár minden itt az eger, még az a csepp güzű eger. Emberi hangon megszólalt az. Hé, hey, bizony, kicsi gazdám! Azt mondja. Hét nap, hét éjszaka, hét szempillantás óta, hogy ma nem ettem. Ma olyan éhen vagyok, hogy ma összeszakadok, belsik a szemem, azt akkor leshetik ki a lyukon. Hé, hey, de még hallanám, hogyha törné nekem is a fogácsadból. Ó, ma ilyen csípás alatt mit tudna hálálni, hát de jó szívű volt a szegény legény. Fogta a felit, letörte neki, odahagyította. Rászaladt az egererre a ha majdnem, hogy nagyobb volt, mint a güző eger a Fogta, de hallottak egy csodát, három szempillantás alatt benyelte az egészet. Betölt a szájába. Mégis, mégis törült a szója széli, azt mondja. Na no, kicsi gazdám, most már jót egy helyébe, jót várj. Ha akar, hol valaminő bajba kerülsz, te csak gondolj rám erősen, a el azt, hogy cini-cini kisegér, minden jogba belefér. Most segítsed még az én arva életemet. Hitte is a szegényleg, én még nem is, hát, hogy ma olyan csip csípa a sallatka tényleg, hogy hogy tudna rajta segíteni, na no, de jó van, azt mondja. Majd út teszek. Avval elindult, lefelé a tisztáson, hát mit lát, amerre a patak folyt, mellette gulyakút. Nagy gémes kút, amiből ugye tehennek a tehennek isznak a Guja. Hát mit lát, hogy a kútnak a kávajára, még így rá van támaszkodva, hogy nagy pukhas ember, veres szakáló, veres bajúszú, veres hajú. Egy ilyen gazda. Hé, hey, hol jársz te itt, ha a madár se jár? Csak a néprajz azt mondja, így a magyar szóval. Ha hol járnék, miért rebódorognék, hát elindultam magamnak, világot látni, szerencsét próbálni. nem mi volna maga a gazdorom valami szolgálat? A hát szolgálat volna, de igen, vigyázzal magadra, mert nálunk ebben az országban csak három nap egy esztendő, hogy mi, mi baj nincsen. Azt mi volna ez a szolgálat? Hát három gyönyörű, szép almásderes csikót kell megőrizni. Hát azt mondja, abban én azt lehet mondani, gyakorlott vagyok, mert legény koromban, azt szóval, gyerekkoromban, eleget őriztem a falu jó szagját, szóval. Na jó, van, ha hát gyere, azt várjunk, várjunk, gazdorám, hát mi volna a fizetség? Hmm, ma még a lovakat se láttad, még azt ma a fizettség érdekel, hát csak úgy, hogy egyezzünk még. Na, de figyelj, ha sikerül neked három napon keresztül megőrizni azokat a lovakat. Én téged leviszlek a pincébe, a kincsestarba, ott, aminő kincset választol magadnak, vagy amennyit a küszöbön át bírsz hozni, az mind a tied lehet. Hát azt, ha nem tudom megőrizni, ő vigyázzal, mert akkor a fejed nagyon könnyen levalhat a nyakattól. Megijedt a cseppet a szegény legény, de hát mit tudott volna mit csinálni, ugye bár? Valahogy csak össze, össze visszagondolta ezt az egészet, tenyeribe csapott a gazdalnak. Jó van. No, erigy oda a bottal ott állszor. Ami fél se virrat a napocska, az első kakasszó kukorékol, lassan már ott volt a gazda. Talpra magyar híja haza, gyerünk dolgozni. Ott az istáló, kivezeted a csikókat, fel a tiszta asra, ahol azt mondja, ott legeltes meg őket. Na jó van. Úgy is lett. Bemegy a szegény legény az istálóba, Három gyönyörű, szép almás, deres, csikó, olyan harmad, negyedfűs formák. Na no, de hát úgy rúgnak, kapálnak, hogy a közelükben nem lehetett menni, nem még hogy kivezetni, olyan vadak voltak. Prüszköltek, fújtattak, rúgtak, kapalóztak, hantak a fejüket. Hű, azt a betyár mindenit, hogy hogy tudok én közeleikbe férkőzni, szondja. mondja. Hogy tudnék, csak oda se si tudok menni. Ő, bájba van, bájba van ma az én arva fejem, azt mondják. Leült, még talán még a rívast is neki fogott réni. Egyszer eszébe jutott az egerke. Na, cini, cini kis egér, minden belefér. Most segítsed még az én arva életemet. Még ki sem mondtam, ott volt az eger. A Güzű eger, A patakpartról. Itt vagyok, kisigazdám, ott hát tudnék rajtad segíteni, jó, jeger, kémad. Hát segítség még volna, de hát. Hogy na ahod, no, no, nézd meg azt a három csikót, hogy gyönyörűek, de hát olyan vadák úgy rúgnak, kapálnak, hogy közelejükbe se lehet menni, nem még, hogy kivezessem, ő, jó, jó kicsi Aval fogta magát az eger, felmászott így a jászolyra, a jászolynak a rúgyán így végig szaladt a lovak előtt, meg vissza, hallottak egy csodát a lovak, lenyugodtak. Oda ment, megsimította az egyiket, a másikat, a harmadikat is, már csak úgy brrr, brrr, fújt egyet-egyet, de le volt nyugodva a három csikó. Jó van. No, kivezette a csikókat az istállóból. Ott már ott talált a gazdának a felesége, egy olyan egy rusnya csúnya öregasszony. Ilyen kanyarba nyövő orrú. Bőzony. Ezzel a jobb szemivel a bal vállát nézte. Bal szemivel még a jobb vállal. Nagy buzros fejével. Azt mondja, na itt van Készítettem neked! elemóziát, Legyen mit tenned? Amikor legelteted a csikókot! Ha, jó van. Teris Mi pakolta neki. Könyedet, szalonnát, hagymát tett bele. Az a nyaka balkasztottam a mintek is ki. A csikókkal a legelőre. No, Legelt is szépen, ez a három csikó, majd nem azt lehet mondani, hogy délig. Mikor delelőre fent, ragyogott a napocska az égen, hát leült leültek szegény legénye, a fűszfalnak az ágyába, hogy na hát akkor megebédelő is elővette a kenyeret harapot, vagy harmad belőle, egyszer azt veszi észre, hogy a legeregébbik csikó, az mindig csak közelebb és közelebb és közelebb legelészik hozzá. Ha mit akarhat ez a csikó, azt van, nem adom neked oda azt a kenyeret, azt a hagymát. Egyszer közel megyen a csikó, ennyit csinál. Úgy ráfújt az arcára a szegény legénynek. Ő, barátocska, már meg éjje. Elaludt a patakparton. Egyább se kellett a három csikónak. Fogta magát. Egy alatt. Bukfencezett egyet. Keresztül bucskázott mindenki. Mindegyik. Maga fején. Hallottak egy csodát az erdő. Egyet csendült, egyet zendült azt a betyár mindenit. A három csikó meg átváltozott, három hattyú madárnak. Hő, hey, ma szálltak is az égnek az enyhén. Felér ez a szegény legény, felébred. Nézz jobbra, nézz balra. hát a csikók még sehol nincsenne. Jaj, szűz Mária, édesanyja, mi lesz én velem? Jó, hát hova lettek azok a csikók? Neki a nagy rívásnak elkezdett tréni de ott mondom, nem így rít, így -e? Prickolva. Annyira, annyira, ma majdnem megáradt a patak, attól a rívástól. Egyszer eszibe jut, hogy aha, szólok én, hát, ha az eger tud valamit, ki tud tanálni, vagy látta, vagy... Na, no, elszavalta szépen, cini, cini, kisegér, minden lyukba beléfér, most segíts még az én arva életemet! Ha mégis nem mondtam, ott volt az eger. Na itt vagyok, kis gazdám. Mi bajod van, miben tudok neked segíteni? Jaj, egerkém hat! Hiszen, ha tudna. itt legelt, olyan gyönyörű szépen legelt ez a három csikó. Én meg, ahogy itt, megebégyéltem magamnak. Elhúzott az álom hat, hm. amire felébredtem. A csikók nem lettek sehol, valahova eltűntek. Hé, hey, kicsi gazda, nézé, csak el ott az égnek az enyhén. Mit látsz? Ha mit láttok? Mit látnék? Hát három hattyú madár ott lepül. Hé, hey, ott azok a te csikójaid. Na, várja! Segítek én ki rajtad. Na, hogy tudna sem, majd csak várja, majd én segítek rajtad. Neki szaladt az eger? Az is bukfencezett egyet. Hallottak egy csodát az erdő alja, egyet -egy csendűt, egyet -egy zendült? Bezon. Az eger átváltozott sólyom madarnak Bezon. Ma szállt is a hattyúk után, háromszor körbe szállta, visszatereltél, leszorította őket a földre. Ahogy földet értek, az erdő megint egyet -egy csendült, egyet -egy zendűt. Hallottak egy csudát, hát a hátjuk visszaváltoztak Csikónak. A sólyom is leszállt, az is visszaváltozott Güzű Egernek. Jaj, drága Egerkény, köszönöm szépen, hogy hát tudnom még halálni, hogy így segítettél rajtam. Te csak ne hálálkodj várja, majd még egyet mondok neked aval. Eltűnt a fűszának a gyüki között ötszer ha mit nem húz ki onnan egy kötőféket. Na, no, azt mondja ezt a kötőféket, hagyítsad a legöregebbik csikónak a nyakába, pattanja a fél a de nyargáljad te úgy le, hogy még egészen le nem loncsolod, hogy így egy ekkora hab, egy vastag hab legyen a nyaka annak a csikónak. Jó van? fogta fejbe hagyította azt a kötőféket. Hát arra vágta magát, még sárkányt egész az erdő aljai, le a tisztás aljába egész a gulyakúti. Így, de, amíg csak a napocska ma le nem a maga helyére. Na, ma már egészen levót, loncsolódva az a csikó. <kül> Valóságban a habos lett a nyaka, nagy izzadságtól. Tudja a toka, csikó vagy a kló, az megizzad, akkor ilyen habosra bírja izzadni magát. No, Egerké, most mit csináljak? Most már semmit ne csinál, csak vezesd vissza őket. Vedd le, azt mondja, a fejből azt a kötőféket. Odahagyította az Egernek, az még visszahúzta a fűszalnak a gyökerjel. Vezeti haza, ma a kapuba várta. A három csikót még a legényt a gazda, a nagy vörös szakallával. Hé, ma ma messziről kiáltott neki. Hogy tudtátok hagyni magatokat megőrizni? Azt a betyár mindenit ennek a mocskos csikójának. Így. Na, majd én bekötöm őket az istálóba, te erítj fel a konyhára, majd ott kapsz vacsorát. Jó van. Úgy is lett. A gazdasszon találta a vacsorát. Hmm, igen, finom vacsora volt. leves. Abban a régi világban. Elkezd szegény, egyszer csak gyönbe be három jány. Hát ezek, ezek az éjjányaim. Te azok ne foglalkozzal. Nagyon szép három jány, de a legidősebb nekik, meg még a haja is a szájába belógott olyan, még sántított is úgy, le volt eg egészen úgy farisztva. Hát azt mondja, téged mit dolgoztatták, vagy mi bajod van? Na jó, megitték a vacsorát, na gyerünk, nyugovóra, azt mondja gazda. Majd hónap reggel megint nekilalhatsz a munkának. Jó van, Másnap reggel első kakasszó, kakasszó kukorékolásnál, ma ott volt a gazda. No, kell mert ma kapálóznak a csikók. Erigy, ez még őköt. Megint kap a kivezeti a csikókot a szegény legény a legelőre. Hát ott is delelőjük, semmi baj nem volt a csikókkal. Leült a fűszfarnak az ajja, hogy mi vetette a hátát elővette az ebédélni valója, elkezdte összegélni, akkor még hát mit lát, megint a középső csikó legelészik, egyre közelebb hozzá. Hm, mit akar hát ez a csikó? Egyszerre, hogy oda jön, egész közel ma, a szegény legénynek így Szemébe nézett, belefújt az arcába, azt a betyár mindenit még, a bicske is kiesett a kezéből. és elaludt. Nehogy látta a három csikó, hogy állszik a legé. Fogták magukat, Bukfenceztek egyet, keresztül bucskázott mindegyik a maga fején. Az erdői egyet, csendült, egyet zendült, hallottak egy csodát? A három csikó átváltozott, fürgelábú, mezén nyúlnak, három nyúlnak. Fogták, a lábukat a nyakukba vették. Ma ináltak is elfele. Felejjött a legény, néz jobbra, néz balra, ha nincsenek megint a csikók, Ú, van, megint az Jaj, hol, hova lettek a csikók? Ó, jaj, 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 baj van most már. Hova leszek én ezen a széles világon? Na no, de akkor ma nem rít, nem búsú a nagyot. Mindjárt szíve jutott a egerke. Cini, cini kis egér, minden lyukba belefér. Most segítsen még az én arva életem. Gyött is az eger. Na, mit tudnék rajtad segíteni? Kicsi gazdám. hát mit tudna, mit tudna, ha tegnap most is <kül> itten legeltettem a csikókat, cseppet elaludtam, hát ma nincsenek sehol. É, kicsi gazda, nézd én csak elott a tisztásnak a végébe a barázda szélén, mit látsz? Hát három fürge lábú mezei nyúlott fut. É, azokat a csikóid várja. Avval a güzőeger is bukfencezett egyet az erdő alja egyet csendült, egyet zendült. Hallottak egy csodát. Az eger átváltozott. a gár kutyának. Ma is a nyulaknak a nyomába. Háromszor körbe szaladta a nyulakat, ma terelte is vissza őket. Ahogy odaértek a fűszalnak az aljába, az erdő egyet csendült, egyet zendőt. A három nyúl visszaváltozott, három csikónak az a garkutya visszaváltozott. Güző Egernek. Köszönöm szépen, Egerkém, hogy így visszaszerezted a -e. csikókat. Hát most hogy segítsek le, tehát várjálni a segítségen gondolkozza. Majd hazak neked, megállj megint valamit. Aval megint lement a fűszfalnak a gyökeri ala, ma húzta is ki a kötőféket. Tudjátok, mi ez a kötőfék? van az abla így beleteszik a Szálljuk be a lovaknak, azt ilyen szíjjal ráverősíti a fejre, azt arra megy a eplő, aval lehet irányítani a lovaknak. Hagyítsad be a fejbe, majd most a középsőnek, ne a legnagyobbnak, pattannyál fel a hátára, sarkantyúzzad meg, de nyargaljad le úgy, hogy még egészen le nem loncsolod, még olyan vastag, ha hát nem lesz a nyaká annak a középső csikónak. Na, neki szaladt a szegény legény. Fejbe bevetette azt a kötőféket, beúzta, zablalta szájába. Hát arra hagyította magát, megsarkantyúzta, ő azt a betyár mindenit, fel a szélig, le a gulyakútig, a szélig, le a gulyakútig. Ha hát egész addigra, míg hogy ma a napocska. Majdnem lenyugodott. Na, a gizűjeger jó van, elég lesz ma, allig megy az a ló. Elég lesz ma neki. Vezesse, de azt mondja, vissza. Jó van. Visszavezette hát. A nagy potrohos gazda ma megint ott várta őket. Ugye balra kapuba. Azt te betyár mindenit ennek a macskos csikójának. Hogy hagyta magát megőrizni? Na, tereljed ide őket, majd én bekötöm az Ista alóba, még elég fel a konyhára. Vacsorázza. Fél is ment. Ma talalva volt. Igen, finom vacsora volt. Giliszta főzelék. Beza. Kígyó tepertővel. Elkezdtél szegélni. Ötször, mikor megint begyön a három jány. Azok is leülnek az asztalon, de most még a középső, elég vonszolta magát. Bágyattan leült, a kanál már nem kiesett a keziből, ahogy vacsodálhozott. Hát ezeknek mi bajuk van, ezt mondja. De ma a legkisebb jány az nagyon csinos volt. Hú, az olyan csinos volt. Szája, alul malna, ¿Verdad? Kancsarodott fél -fele a szénpillája, ma még alig mert pislogni, mert bökötte a homlokát. Egy dupla kacsintó szemű volt, csak úgy gömböltek a gyönyörű, szép hattyú fehérizé vallai neki. Dráni ez a szegény legény, az is visszapislog. Hű, azt mondja, nagyon csinos az a jár, még így kacsintott is el. Há, mi lesz itt a szondja. Megették a vacsorát, na, no, gyerünk, nyugovóra. Hónap reggel munka van. Másnap reggel az első kakasszó kukorékolásnál ma ott verte az ajtót a gazda, kejfél te mocskos szolgá! Most van a harmadik napod! Meglássuk, hogy még tudod érizni azokat a csikókat! Na jó. Fölteríts is megint. Félterelte a csikókat a szegény legény, a tisztásra. Leült, gyönyörű szépen legelt ez a három csikó. Fölment a napocska ma még a delelőre is, ma még az elemózssi is megette. Ma majdnem, hogy elkezdett ugye le. Aldozni a nap, nézte, lehet, hogy máma, békén lesznek a csikók. De azért a legfiatalabbik, csak ott legelészett a környékén, csak ott hat, egyre közelebb és közelebb, amikor ma pontosan, hogy mellé került, fogta a szegény legény, belenézett a szemébe. <tosz> Sűrűn a szemébe nézett. A valasz arcába fújt egy. A szegény legény, ettől a fújástól is, kiejtette a kezéből még a tarisznyáját is. Elaludt. Na, a három csikónak se kellett több. Gyorsan! bukfencezett egyet! Mind a három átváltozott, sebés már ugrott is be a patakba. Felébred a -e, csobbanásra, szegénylegén, néz jobbra, néz balra. Hát sehol, nem látja a csikókat. No de akkor már eszébe volt egyből, aki seger. Cili-cili, ki Minden jogba belefér. Most segíted még az én arva életemet? Ma ott is volt a güzülyeged. Jaj, kicsi gazda! Hogy hát, tudnék rá te segíteni? Jaj, hát, hogy tudna, hogy tudna. Hogy... Itt legeltettem azt, a gyönyörű, szép, harmalmas deres csikót, mikor csak nem is tudom, hogyan, de elaludtam. Mire felébredtem? Hát ma nem láttam sehol egyáltalán, még se a távolba, se a közelbe, se az ég alatt, se az égen, se a barázda Nem látok semmilyen állatot. Egerként segítsé rajtam. Egy kicsi gazda, nézd csak bele ott a patakba. Mit látsz te ott a patakba? Ha mit látnék, mit látnék? Három sebes pisztrongja, gyönyörű szép darabok. Akkor a karom. Hát az, azok úszkolnak, hey, azok a te csikójaid, várja, ja, már segítek én rajtad. Ava. Bukfencezett egyet az, az eger is, a fején, az erdő alja egyet csendűt, egyet zendőt. Hallottak egy csodát, átváltozott a gizőeger. Ardas csukának. Beugrott a patakba, háromszor körbeúzta a pisztrangokat, a így orrával hagyigálta ki őket a patak partjára. Ahogy földet értek, az erdő egyet csendült, egyet zendű. Bizony, a pisztrangok visszaváltoztak almás deres csikóknak, de a csuka is kiugrott, az is visszaváltozott gizőegernek. No, Egerkém, most már tudom, mit kell csinálni. Hozza gyorsan a kötőféket, most akkor a legfiatalabbnak, ugye? Annak kell a, ha há ugranom, hátára most azt kell leloncsolni. Nem, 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 kicsi gazdám, azt azt most hagyjad csak békén. Majd várja, mit hozok neked. Bement, a tők vagy a fűzfának a gyökeri alá. Mit hozott ki onnan? Egy fésült. Te ne bántsad ezt a csikót, hanem szépen csak csutakoljad le, ezzel meg fésült meg a sörényit. Na jó. Kifésült -e még a farkát is a lónak, a sörényit is. Hát, ahogy leáldozott a napocska. Na, ma vezette is vissza. Hő, a gazda, amikor meglátta őket, ma a kapuba várta. Hát majd még pukkat mérgi be. Azt a betyár minden ennek a macskas világnak. Hogy hettátok meg megőrizni? Te ezt mondtam én nektek. Na, no, terítj fel a konyhára vacsorázni, mert bekötöm őket. Úgy, úgy. Vezette a gazda az istáló fele a lovakat, be is vezette őket. No de, a szegény legény még azt mondja, most már kilesem őtet bebújt az ajtó mögé, az istalló ajtó mögé, a résen belesett, hű, azt a becsár minden itt fogta az ostort, az öreg, ahol ért, ott vágta azokat a csikókat. No, betette az ostort az istalónak a sárkába, felment a konyhára, ez még a lélegzetét is visszafogta, és hú, nehogy észrevegye őt a gazda, hogy ott van. Egyszer, ma bement a házba, a gazda, bement ez is az Istálóba. Megnézni, hogy nincs, olyan bajok azoknak a csikóknak. Bemegy, egyszer látja, ma ott volt az egerke, megint a jászolyródon. Adok neked egy tanácsot, kicsi gazda, majd, hogyha fizetségre kerül a sor, nehogy valami kincset válassza, te egyebet ne kérjé, csak azt a legkisebb csikót. El legyen a te fizetsége. Jó van. No, a sárkon fordult, bement a konyhára. Merre jársz? Mikor ide küldtelek a konyhára? Ó, csak Tettem azt mondja, sétáltam itt egy kicsit a ház körül. Megnéztem a veteményest. Na, üljél le, vacsorázza. Mm. Nagyon finom vacsora volt. Vakondok pörkölt. A régi világban. De vigyázza, a régi világban nem ilyen putyú vakondok voltak, mint ma, ma hogy a -e nyered. Hova gondolsz? Három meg négy kilos. Aztán még csak a combja. A régi világban. No, szedett magának. Elkezdte, összegélni, két oldalba csurgott a szája szélén, az a jó sűrű vakandok zsír fele. Vegyen a három jány is, de a legkisebb nagyon szépen meg volt félsülködve, még jobban kacsingatott a szegény legényre. Na jó. De ezt ma észrevette a gazda is, azt mondta, hogy csak ne kacsingassa az éjjel nyomra. Ed meg a vacsora adathoz, gyerünk aludni. Hónap reggel kifizetlek. Na jó. Reggel kellnek fel, na no, gyere, leviszlek a kincses tarba, választhatsz, amit akarsz, ahogy az egyesség is mondja közöttünk, hogy amit választol, azt viszel, amennyit keresztül bírsz virni a küszöbön, az mind a tiéd a Na jó. nagy vaskúccsal kinyitotta volt, egy nagy vasajtó. Ahogy kinyílt, szűz marja, édesanyám, azt a nagy ragyogást, ami onnan egyszer csak megvilágította őket. A nagy aranyok, ezüstök, gyémántok, bezon, hordók, sok arany. Hát, no, szedjél, mennyi kell. Hát ez, ne, ez nem jó. Ez, nézze meg, ez keskény. Ez itt rövid, ez itt görbe. Ez nem jó. Nem, nekem nem kér semmi. Hát válasza, amit kér még nagy aramból, még gyértjatartók, kéhek, nagy karperecék, aranláncok, gyémant, fülbevalók, minden, ami csak kell, ékszerek, Még egy csillár is ott volt Az egésznek a aranyból, meg... Hát egyszerűen kifejezni nem lehet azt a nagy gazdagságot, ami oda le volt a pincébe. Hát azt mondja, nekem itt nem tetszik semmi. Ha valamit csak választol, akármit választhatsz innen, vagy akár a portáról is. Egyeb se kellett a szegény legénynek. Hát ha a portáról is választhatok, én egyebet nem választok, csak azt a legkisebb csikó. Azt nem adom. Ó-hó-hó, oh, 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 gazduram, nem úgy van ez egyesség? Hát azt mondta, hogy a portárus, itt van a portálon az a istáló, itt van. Benne van ez a három csikó? Benne van. Köztük van a legkisebb? A hát, köztük van. a ne vihetném. Hát maga mondta, annyira, annyira, hogy ki Na no, vigyed de most ma pakolja a látni se akarlak. Jó van. Fogta kikötötte a csikót, kivezette őt. A portáró nem köszöntek a gazdáik, Se a gazda, se a gazdasszony. Nagy mérgesen bementek a konyhára. Na ez még ahogy ma a gulyak útnál járt, ötször csak hallottak egy csodát. Az erdő alja egyet csendült, egyet sendít. Az almás deres csikó emberi hangon megszólalt. Na no, most ma pattanja ha hát, a kicsi gazdám? <laughs> Mert most ma sietnünk kell. Mi? Hát az én apám, meg az én anyám, azt nem hagyja nyiba. Ha mi kiket a tél, apám, meg az anyám? Hát, azt mondja, ez itt egy ország, az a gazda, még az a gazda, szó, nekem apám, még anyám. De hát, mi kell vagyunk átkozva innen nagyon sürgősen, amilyen gyorsan csak lehet, el kell szöknünk. Hogy repüljek veled, mind a szélvész, vagy mind a gondolat? Ha csak úgy, hogy söte benned, se én bennem kárni keletkezzed. Na jó, de akkor kapaszkodja a rendesen. Még már a sörényit a csikónak a szegény legény. Avval a csikó összeütte a négy patkója. Pű, barátocskám, fel a fekete felhője arra a salba. Már ott nyargáltak. Repültek a levegőjékbe. Mentek erdőkön, hegyeken, völgyeken keresztül, ma mint a levegőbe. Egyszer azt mondja szegény legény a csikónak, Kell igen ég a balarcam. Mi lehet ez? Nézzél csak hátra, nem egyen valaki utánunk. Hátra nézett jön egy nagy fekete felhő. Hű, nem a felhő az, hanem az az én apám, az a gonosz apám. Felhőnek a képibe. No, csinyúj a belsörényembe, ott a nálod azt a fésült, akivel mi engem. Hagyítsad hátra! Fogta a legény, oda nyúlt, hátra hagyította. Hallottak a -e csodát három szem alatt. Abba a félsűbő egy olyan sűrű erdő kinyő útját a felhőnek. Olyan sűrű erdő, hogy a felhő se tudott, se keresztül menni. Jó van. De azért csak nyargált tovább a levegőjükbe a csikócska, a szegény legénye. Hé, csikócska, most meg a jobb orcám, az ég, de nagyon. Ha nézzél már vissza, mit látsz? Látsz-e valamit? Nem-e követ minket valami? Visszanéz, hát mit lát? Egy hatalmas nagy fekete sas. Azt szállt utánok. Hát azt mondja, egy sas szal. Jó, nem sas az, hanem az az én napám sasnak a képibe. Várja, majd leszállok a földre, ad hát leszálltam, én átváltozok köles földnek, te meg átváltozol öreg csősznek, hajkurászad rólam az égmadarait. Úgy is lett. Leszállt a csikócska. Barátocska, az erdő egyet csendült, egyet zendült mögöttük. Előttük meg a mező, átváltozott köles fődnek, olyan nagy vastag, fürtökbe lógott az éret köles, szólt is rá az ég madarainak a hadseregje. Szegénynek én még néz magára, hát lássa, olyan hosszú szakallal hogy a térgyit verdeste. Hm. Lett is egy csőzbot a kezibe, hely ma hájkura azta is a madarakat, a köles fődrű. Egyszer, ahogy a sas leszállt, az is átváltozott, változott, veres szakálul pukhás gazdálnak. Háj, haj csősz uram, nem ott itt egy almásderes deres csikót egy macskos piszkos egy haszontalem, szolgálva a hátam. láttam, láttam, de még legény koromba. Ha nagyon régen volt. Hát akkor azok nem azok lehettek. Köszönöm szépen. Elment. Az erdőt megkerült, ott átváltozott. Sasnak ma szállt is vissza. Leszállt a portáján, ma a feleségi a gonosz boszorka, mert az volt. Ma várta őt. Na, no, mi van? Nem tanáltad még a jányodat? Jaj, mentem utánuk, de egyszer, ahogy leszálltam, csak egy öreg csősz volt ott, még egy kölesfőd arról hajtogatta az égnek a madarait. Éj, bolond vén ember, volt a te jányod. Az a köles főd, az a csősz, még az a szolga, majd várja, majd én utánuk megyek. Beszaladt a konyhára, volt ott egy pemete fűséprű, így be, támasztva, a sarokba. Fogta benyugta a kemencében, mit tüzesítette, rápattant, fel a fekete a járásába. Hely, ezek még ma nyargaltak, megint a csikó, a szegény legényjel. Azok is a levegő égbe. Hő, csikócska, így a legény megszólítja a almás deres csikót. Hé, csikócska, most még a tarkom még, de kigyetlenül, hogy ég a tarkom. No csak nézzél vissza, mit látsz te ott. az hey, ott egy gonosz boszorka, csak nem az anya. Egy pemete fű seprő nyargal utánunk. Na no, akkor gyerünk gyorsan, azt mondja. Lemegyünk megint a fődnek a színire. Én átváltozok egy ezüstónak, te meg leszél rajtam egy aranyréce. Ott fog úszkálni a vízemen. Úgy is lett. Leszálltak szempillantás alatt átváltozott a csikócska, egy ezüstónak, a szegény legény meg egy arany récének, arany kacsa, tudjátok, kacsa, úgy mondják, réce, régen úgy mondták a kacsának, réce. Na no, leszáll a az boszorka is, járkált les fel, nagy idegesen a tóparton. Hely kacsácska, nem eladta itt egy almásderes csikót? Annak a hátó még egy piszkos, mocskos, semmire kellő haszontalan legényt. Hát az még hat. Mit tudott volna, mit mondott? Meg, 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 meg. Oda hápogott neki, vagy négyet. Ye. Nem tudsz te semmit. Felszállt megint a pemete vissza, visszament haza. Nagyorsan a tó is visszaváltozott. Almás deres csikócskának. Az aranyréce is visszaváltozott szegény legénynek. arra vágta magát. Na, no, felmegyünk -e a fekete félhéj arra a sába? Na no, most már nem kell repülnünk, mert most már közel vagyunk a határho. Beszaladtak a mezőbe, egyszer csak a mezőnek a közepén ott volt egy határtábla. Ez itt az eladkozott ország. Aki ebbe belép, jóra ne számítson. Na, no, azt mondja, ha belépték, mint most kilépünk. Kiléptek onnan, hallottak egy csodát a mező, egyet csendült, egyet zendült. Hát az Almás Deres Csikó visszaváltozott kis járnak, de egy olyan szép jány lett belőle, hát az volt annak a gazdának ugye a legkisebbik jánya. Na no, de ma ott voltak Bő Magyarországnak a szélim, azt mondja neki a szegény legény, no szívem szép szerelme, mert az első szempillantásra egymásba szerettek, most már gyerünk, bemutatlak téged édesanyámnak. Oda ballaktak a falujukba, hát ott laktak a falu szélina, utolsó kicsi Bekopognak, tessék ki az, én vagyok édesanyám, a fiad, az szén fiad hazajöttem szolgálatból. Hey! Megnyílik az ajtó, kiszaladt a szegény öreg asszony. Nyakába ugrott a gyereknek, jaj, drága gyerekem, elég bírtalak ma várni, ma úgy vártalak, akár a messiást szonja. Na de várjon, mamácska, mert nem egyedül jöttem. Hát kit hoztál te Hát hoztam, bemutatom. Ez az én fizetségem. Jaj, drága gyerekem, ott ketten is elég bírtunk megélni, ma most harman, hogy fogunk tudni? Egyszer megszólal a Janka. Mamácska, avval maga ne foglalkozzon, ne féljen semmi. Volna valami konyharuha vagy kötény? Ha volna, drága gyerekem, hogy ne volna. Na hozd csak ide, terítse le ide a földre elém. Leterítette? Avval azt mondja, kis Jan. lépjen egy kicsit hátrébb, ma macska. Aval kibontotta, gyönyörű, szép szőke haja volt, kibontotta a haját, így előre borult, elkezdte rázni a haját, hallottak egy csodát a hajából, meg ilyen arampézek hullottak ki. Csak hullott, a rázta a haját, csak hullott és hullott, mint egy arany eső lett volna. Ma majdnem, hogy a konyharuhára se fért rá. Elégem a mamacska, jaj, elég drága gyerekem, hát azt si tudom, hogy mit csináljunk ennyi pénzzel. Na no, de akkor ma odalépett a szegény legény, ne félj édesanyám, majd én tudom annak a helyét. Fogtak. vettek maguknak jó nagy házat, fődet hozzá, ökröket, szekeret, elkezdtek gazdálkodni, akkor egy hatalmas nagy lakodalmat csaptak, Három napig ettek, ittak, dorbézoltak, mulatoztak. És éltek boldogan, amíg meg nem haltak. Lett nekik tizenegy gyerekük. Nyolc fiú, meg három jány. Egyiket elnevezték Esmeraldának, másikat Lucesitának, harmadikat Izahúrának. A fiúkból meg lett Józsi, Pisti, Pali, Jani, Lajcsika, Lajoska, ez a kis függő Lajcsika, akkor Alejandro Ricardo, a legkisebbikből meg lett a Cristiano Ronaldo. Így volt ebben a régi világban. Ennyi volt, mese volt, az öreg kelemönnek az ülepi teli volt, nyelvetek legyen rajta fót.